Sziasztok, Józsi vagyok, az Ursus Fix csatornát nézitek, és ma egy egész érdekes kontroller került hozzám, ezt szeretném nektek bemutatni. A hiba az, hogy a tapasztalatom alapján az elemet hamar lemerít és melegszik az elem. Mit lehet tudni erről a kontrollerről? Egy bizonyos cég már javította, most nem fogom nektek bemutatni, hogy pontosan kicsoda. Kifejezetten konzolokkal foglalkoznak, szóval feltehetően nem szerelési hiba lesz. Mit tudunk csinálni? Hát ugye, hogyha melegszik és hamar lemerül, az azt jelenti, hogy valahol feltehetően zállat van. Én azt ajánlottam fel a tulajnak, hogy első körben hőkamerával megvizsgáljuk a kontrollert, hogy mi lehet a pontos probléma vele. Viszont most, hogyha már így videót készítek, akkor bevágok nektek ide egy képet. Itt azt láthatjátok, hogy a műhelyen betartó lépcsőn sorba rendezve dobozok vannak. Ez feladási sorrendben van. Sajnos egy hétig hóhelyzet, meg üzemzavar, meg minden miatt nem jöttek meg a Foxpostos csomagok. Az MPLS minden más az megérkezett, és hát elég durván felgyűltek, de ennek ellenére az ilyen érdekes tartalmakról szeretnék azért videót felvenni. Megígértem mindenkinek, hogy egy 4 napon belül túlórázva megcsinálom, amit csak tudok, utolérem magam, ugye a hétvégét rászánom erre, és akinek csak lehet hétfőn visszaküldöm a javításra vagy az upgrade-re várt kontrollerét, de most ettől függetlenül egy videót azért fogok nektek készíteni, hogyha ilyen érdekesebb eseteket találok. Jó, első körben rákítjuk gépre és megnézzük, mit látunk. Na, rákötöttem gépre, semmi anomáliát nem tapasztaltam, nem is mutatom be nektek, mert egy teljesen standard, igazából teljesen standard képet látok. A baloldali analógnak egy kicsit magas a hiba aránya, szerintem ebben hol analóg van, de hát mindjárt kiderül, szétbontjuk. Jó, eltávolítottam a matricát, mert én nem akarok senkivel se összetűzésbe keveredni. De tudjátok, hogy pontosan ki javította előttem. Viszont akkor is egy érdekes jelenség, hamar lemeríti az elemet és melegszik az elem. Ugye kérdeztem a tulajt, hogy másik elemmel ilyennekkel próbálta, meg hát azt hiszem, hogy írta is. Mindjárt leteszteljük, megnézzük, hogy látunk-e valamit. Ettől függetlenül ugye ő azt írja, hogy a tapasztalata alapján a hőkamera kidobja, hogyha valami anomália van, szóval egyértelműen látni fogjuk, hogy ez most csak egy érzetre érzi úgy, vagy esetleg gyengébb elemmel dolgozott, vagy tényleg probléma van. Jó. A beépítési... Aha, meg lesz a hiba. Nem is kell tovább menni. Ugye alapvetően... hogy mutassam meg nektek? No, szóval, itt láthatjátok ezt a beforrasztást, ugye? Ha megnézitek, ez a forrasztás egészen kiáll a síkon kívül, nézzétek csak. Ugye ide be lett építve a gyári analóg, vagyis hát igazából nem is be lett építve, csak fogtak és egy szempotmétert kicseréltek, amitől egyébként heróton van, mert ha megnézitek, ez már alapban egy hulladék analóg volt. Ugye ez még jó, de ez alapvetően egy hulladék analóg volt, de a szervizbe ők csak annyit csináltak, hogy szétszedték és beleépítettek egyik oldalra. Igen ám, de mi van itt ezen a ponton? Hát gyerekek, az elemtartónak az egyik oldala. Ha megnézitek, ahogy ez így össze van rakva, ennek az elemtartó, vagy ennek az elem, hát ez a pozitív-negatív lábnak, ez az összekötő része, ez valószínűleg beleért és ez merítette le izomból. Valószínűleg driftelési problémák is voltak közben, meg hasonló anomáliák, egészen gyakori szerelési hiba ez egyébként. Megpróbálom, hát nem tudom, hogy fogom tudni nektek megmutatni, de mindjárt bevilágítok oda. És ha megnézitek, hát... Na mindegy, az a lényeg, hogy így közvetlenül hozzá tud érni. Ugye ez akkor fordul elő, hogyha berakod az elemet, és ugye egy picit még jobban neki is feszít, és egy az egybe hajlamos rá arra, hogy beleérjen. 99,999%-ban biztos vagyok benne, hogy ez itt egy szerelési hiba.
de hát megmutatom nektek, hogy mennyire a síkon kívül, szóval ennek semmi értelme egy ilyen jellegű forrasztásnak. Itt miért kell ennyire oldalra kihúzni, miközben simán felfele lehetne állítani a lábakat. Igazából én most fel fogom hívni a tulajt, elmondom neki, hogy én biztos vagyok benne, hogy ez a probléma. Mondom, láttam már ilyet, ott olyan szintű volt a hiba, hogy elmozdítottad valamelyik irányba, miután beraktad az elemet, és teljesen megadta magát a kontroller, szóval össze-vissza rángatta magát, meg ilyenek, mert egyszerűen az elemtartónak a része összezárta a potmétert. Jó. Ettől függetlenül még csinálhatunk egy gyors tesztet, mert igazából nem múlik semmin, de igazából én biztos vagyok benne, hogy itt a hiba. Jól válogassátok meg tényleg, hogy kihez külditek el a kontrolleteket, mert tényleg nagyon sokan megnéznek egy-egy videót, utána azt mondják, hogy ők ilyen szervizesek, olyan szervizesek. Nem azt mondom, hogy nem lehet videókból megtanulni, mert nem azt mondom, de higgyétek el, hogy azért van itt egy-egy olyan dolog, amire tényleg oda kell figyelni, és itt nem csak kontrollerről van szó, hanem kontrollerről van szó. Meg sokan azt gondolják, ó, hát ez olyan könnyen javítható, minden, hát csak kontroller. És ezt már sokszor elmondtam, hogy ott egy PS5 alaplap, egy tökélő példa, 5 rétegű nyáklapból van. Most ezek már nem egy Xbox 360 kontrollerek, meg ilyenek, hanem itt nem azt mondom, hogy úristen ez agysebészet, mert félre ne értsetek. De az, hogy azt mondani rá, hogy ez csak egy kontroller, az szerintem téves. Jó, hát igazából hozok mindjárt elemet. Na, hagyj mutassam meg. Ugye erre gyanakszunk, mert ugye itt az elemtartó. Ha megnézitek, most simán kábelről van rákötve, és ugye a fölle mozgató potméterbe ér bele az én elképzelésem szerint, és ha megnézitek, nem mozdítom meg, nem mozdulnak meg a számok, várjátok, rögzítem a fókuszt, szóval nem mozdítom meg, nem mozdulnak meg a számok, látjátok? Tök jó, működik, stb. Viszont kihúzom az USB-t, van itt 2 darab random elem, teljesen mindegy, neki feszül, és a potméter fog kapni nem sok feszültséget, csak éppen annyit, hogy folyamatosan meríti az elemet. Bekapcsolom. Ugye én itt már stickkel rácsatlakoztam, ugye itt van a stick, már csatlakozott is. Jó. Kicsit visszaállítom nektek, hogy ti is lássatok valamit. Jó, fókusz. Na tehát. Ha megnézitek, belemozdítottam, és nem történik. De egy kicsit, és elkezdem mozgatni az elemet. Nézzétek! Látjátok? Csak simogatom az elemet, semmit nem csak. Egy ujjal simogatom az elemet. Látjátok? Egy az egybe beleír a potméterbe. És látjátok, az összes többi az áll, szinte fix, de ez az oldal, és ugye azért látjátok azt, hogy az oldalirány is meg tud zavarodni, mert azért itt a lábak azok, majd egyszer megmutatom egyébként az alaplapon, a lábak azok valamilyen szintű kapcsolatban állnak, de ami nagyon jól látszik, hogy a felle irányuló potméter az kapja az ívet az elemektől, és ezért is merülnek jobban az elemek. Javításra több javaslatom lesz, megigazítom a forrasztást, bár tudjátok, hogy meg is igazítom a forrasztást, csak a videó kedvéért leteszteljük. Jó, hagyj mutassam meg a komoly szervizt, adom neki egy kis flaxot. Ha ti szeretnétek esetleg javításra küldeni nekem kontrollert, akkor a leírásban megtaláljátok a linket, illetve hardware aprón megtaláltok, majd azt is belinkelem. Ja, hogy oda is vannak görbítgetve a lábak. Aha, várjatok. Hát még fogta is, ez is görbítgette a láb. Mondjuk ennek sok értelmét, hát tényleg nem látom. De nem gond, ezt is meg tudjuk oldani. Úgy vettünk le belőle valamennyit. Jó. És ha megnézitek a kigörbült lábakat, most tök jól lehet látni. Hát, most pont nem sikerült kamera alatt csinálnom.
Jó, visszaegyenesítettük a lábakat, és igazából kap egy nagyon pici takarítást. Jó. Ha megnézitek, akkor a beépített lábak immáron színben vannak, de itt még azt meg tudjuk tenni, mivel hát egy kicsit el vannak orientálva, hogy lecsipkedem a lábaknak a tetejét. Ez egyébként nem szokott kelleni, de most ebben az esetben tényleg megpróbálunk biztosra menni. Nem fog befolyásolni semmit. Na most a tuti. Így kapott egy kis lemaszkolást is, és akkor összerakjuk, azt megnézzük. Na, csak a teszt kedvéért, bent az összes csavar. Igen, bent van minden, és akkor nézzük meg. Jó, első körben ismét leteszteljük vezetékről. Ahogy látjátok, működik továbbra is. Nem mozog semmi. És akkor beledobjuk az elemet. Itt van a két elem. Mínusz, plusz. Bekapcsoljuk, ugye automatán mindjárt csatlakozik is, mert már párosítva van. Nyomunk egy gombot, és mozgatjuk, és fix. Látjátok, nem mozognak a számok. Tök jó, működik. Ennyi. Hát ez merítette az elemet, és ez okozta azt, hogy felmelegedett az elem. Egész komoly feszültséget tudott valószínűleg a potméter felvenni. Ilyen az, mikor van egy kis szervizhiba. Ez igazából egy összecsapott munka volt. Ne higgyetek abba, hogyha valakinek az van a cégének a nevébe, hogy konzolatta, az még nem azt jelenti, hogy teljesen profik. Nézzetek referenciákat, kérjetek másoktól tapasztalatot, mert hamar bele lehet ilyenekbe futni. Rutintalan volt a szervizes, azt gondolta, hogy gyorsan összecsapja. Nincs ingyen kenyér. Ez sajnos így működik. Vagy megcsinálod rendesen, vagy nem lesz olyan a munka. Egyeztetek a tulajjal, valószínűleg ez a munka ennyi volt, mert igazából nem indokolt, hogy új analógot építsünk be, hiába gyári van benne, nem látok driftet, meg ilyeneket. Természetesen ettől függetlenül lehet, hogy még a tulajdonos azt mondja, hogy hát, hogyha már itt van, akkor csináljam meg. Meglátjuk. Viszont köszönöm, hogy velem tartottatok. Remélem érdekes volt ez a kis kitekintő rész. A következő videóban találkozunk, és ha feliratkoztok, azt nagyon szépen megköszönöm. Sziasztok!